Nem jó, nem jó. Hallod? Nem, videózom. Hol videózom? Ja, nyuci, bazd meg, be van durva. Vedd már ki az ilyen most. Kedves Péter, a telefon teli már rám. Herén basztod. Milyen? Nincs telefon. Juci, ott a fejem. Nézd, ekkora alja van. Alig fér bele a fejre. Jó. Jó. Ne fikázzál. Egyetlen tollamat elvesztettem. Milyen? Milyen tömített? A fejét! Nagyon szól. Jó, ez jó. Jó öreg, most levetkőzök, mondom neki. Ötször üzelgetünk már. Véged van itt a bot. Átvitt le. A szart. Gyúra ezt a bazd meg, fújjatokat magad akármivel bazd meg. Hol? Most vettem ki az orromban. Figyeld, Viktor lát. Le tudsz állni, fiam? Én már addig is le voltam. Na, de Ezt nem fogom. Akkor mindenkit arra kérnék, hogy adok időt és teret arra, mert azt mondom, hogy fordulunk velünk. Viszont értelmesen, ha meg tudjátok tenni azt, hogy legyen a felszülő, akkor lehetőség van most rá. Viszont arra kérném akkor minden egyes tagját az osztálynak, hogy jelentkezzen, és mondja el a véleményét, és köztessétek, de nem halljuk.